Javításra szorul az eszközöd. Ingyenes diagnózist kínálunk. Elviszük és visszahozzuk közvetlenül az otthonodba, telefonálás vagy utazás nélkül. Javítás előtt árajánlatot küldünk, és csak akkor folytatjuk, ha jóváhagyod. Egyszerű, átlátható és professzionális. Link a leírásban. A Dhamma Yachton SV22 motorcseréje egy precíz és alapos folyamat. Először is, győződjünk meg arról, hogy rendelkezésünkre állnak a szükséges szerszámok, 10-es és 12-es kulcsok, csavarhúzók, valamint egy megfelelő emelő. Ezután a motor körüli területet tisztítsuk meg, hogy elkerüljük a szennyeződés bejutását a motor belsejébe. Miután minden szerszámunk megvan, a következő lépés a régi motor leszerelése. Először is, távolítsuk el a motorhoz csatlakozó kábeleket és csöveket. Ügyeljünk arra, hogy a csavarokat megfelelő helyre tegyük, hogy később ne legyen gondunk a visszaszereléskor. Amikor a motor már szabad, használjunk emelőt a motor eltávolításához. Ne felejtsük el, hogy a motor súlya miatt mindig legyen segítségünk. Most, hogy a régi motor eltávolításra került, ellenőrizzük a motortartó keretet. Ha bármilyen korrodált vagy sérült részt találunk, érdemes megjavítani, mielőtt az új motort beépítjük. Ha úgy érzed, hogy ez túl bonyolult, ne felejtsd el, hogy házhozszállítást és átvételt kínálunk otthonodból, így szakértőink segíthetnek neked. A következő lépés az új motor beépítése. Helyezzük az új motort a keretbe, és rögzítsük a csavarokkal. Ügyeljünk arra, hogy a motor pontosan illeszkedjen a helyére. A csavarokat fokozatosan, keresztben húzzuk meg, hogy egyenletes nyomást gyakoroljunk a motorra. Most csatlakoztassuk a kábeleket és a csöveket. Ellenőrizzük, hogy minden csatlakozás biztonságos és szoros. Ha bármilyen kétség merül fel, érdemes szakemberhez fordulni, hiszen professzionális diagnózis kötelezettség nélkül is elérhető. Miután minden csatlakozást ellenőriztünk, végezzünk el egy alapos tisztítást a motor körül. Használjunk légkompresszort a por és szennyeződés eltávolítására. A tiszta környezet segít a motor hatékony működésében és hosszabb élettartamot biztosít. Az utolsó lépés a motor tesztelése. Indítsuk be a motort, és figyeljük meg, hogy minden működik-e rendesen. Ellenőrizzük a hűtőrendszert is, hogy biztosak legyünk abban, hogy nem lép fel szivárgás. Nincs telefon, nincs utazás. Ha további segítségre van szükséged, fordulj hozzánk bizalommal, hiszen árajánlat javítás előtt is kérhető. Javításra szorul az eszközöd. Ingyenes diagnózist kínálunk. Elviszük és visszahozzuk közvetlenül az otthonodba, telefonálás vagy utazás nélkül. Javítás előtt árajánlatot küldünk, és csak akkor folytatjuk, ha jóváhagyod. Egyszerű, átlátható és professzionális. Link a leírásban.